Kicsit sétagunk között. Hát nagyon nem látszik. Mikor van hány? Ezt mondom. Hogy már annyi van, hogy már többet nem veszünk. De még megyünk új helyre? Nem veszem többet, nem. Ne sajnáld a pénzt. Na még szóváta az még kell. Parajt. Meg parajt. Hát már annyi ütővágyas hallott. Minden honnan van élmény. Minek Tükrözöttem benne képbe. Öreg lányosok tudnak. Mondd a kamerába, tetszett? Mi? A kirándulás. Nagyon tetszett. Mindenet. Szuper jó volt, jó ide jó volt. Például sok kacskavízből súg, nem tetszik. Hát, mikor jöttünk, még tetszett. Már unalmas. Nem is lehet tudni, hogy lefelé. Már lefele megy. Itt a víz. Fenn a tükör.